Hildes diákok és néhány egyetemista tölti a homokzsákokat itt Bácsán, azon a telepen, amit ilyenkor árvízveszély esetén mindig beüzemel a vízügy. Most is rengeteg zsákot töltöttek már meg, amikre egyelőre ugyan nincsen szükség, de jobb félni, mint megijedni. Győr országgyűlési képviselője szerint az emberek biztonságban vannak. Én szeretnék köszönetet mondani azoknak a szakembereknek, a belügyminisztérium munkatársainak, a vízügyeseknek, a katasztrófavédelem munkatársainak, a katonáknak, és természetesen azoknak az önkénteseknek, akik azonnal jelentkeztek, és a gátakon, vagy éppen az értékmentésben vesznek részt. Kiemelném az értékmentést, hiszen most is egy ártéri területen vagyunk, és az ártérben, Győrben és más településeken is sok-sok épület van. Itt például egy csónakház, amelynek az alsó szintjeit biztos, hogy elöntené ez az árvíz, azonban ezt meg lehet akadályozni, egyrészt gátrendszerrel, másrészt természetesen homokzsákokkal. Sikerült felkészülni, és most az elmúlt 12 órában az időjárás is egy picit kegyesebb itt, legalábbis nem esik az eső Győrben, és köszönetet mondanék azoknak a sportolóknak, diákoknak, önkénteseknek, akik a homokzsákok töltésében részt vettek, és gyakorlatilag azt mondanám, hogy a köz értékeit védik, itt ebben az esetben, itt a csónakház udvarán is, és természetesen rengeteg más objektumban Győr területén. Eredményes lesz ez, én biztos vagyok benne, de ez csak összefogással működhet. A képviselő stábunkon keresztül is megköszönte mindenkinek a segítségét, aki részt vesz az árvízi védekezésben. Simon Robert Balázs szerint ilyenkor az összefogás, a kármentés és az értékek védelme a legfontosabb. Három alsó szigetközi település tartozik még Győrön kívül a választó körzetbe, amelynek a képviselője vagyok, Nagybajcs, Kisbajcs és Vének. És ahogy tudjuk, ezek a települések is érintettek, és tegnap jártam Nagybajcson, Teilinger Imre polgármester úrral egy terepszemlét tettünk, és vannak olyan területek, egyébként családi házas területek, ahol szükség lesz homokzsákos védekezésre, és ma 3 órára hirdettek egy találkozót, ahova várják az önkénteseket. A szakemberek ott a gátakon kint vannak, és irányítják a munkálatokat, és természetesen a helyi polgármesterek, illetve a helyi kétkezi emberek, akik segítenek abban, hogy az értékeket meg tudjuk védeni, és jól szervezetten zajlik ez. Hozzáteszem, szerencsére volt rá néhány nap felkészülési idő is. Tudni kell azt, hogy a tetőzés az szerdáról csütörtökre vonatkozóan fog bekövetkezni itt Győrben és térségében, Győrnél, Nagybajcsnál és Gönyűnél, és ezt követően a vízállás csökkenni fog. A képviselő hozzátette, még jó néhány nap megfeszített munka vár az árvízi védekezőkre, de biztos benne, hogy a 2024-es szeptemberi árhullám komolyabb károkozás nélkül vonul majd le.